Ugye te mindent tudsz? Egyszer beszéltünk már erről. Na ugye? Akkor megállapodtunk abban, hogy majdnem mindent tudok. Azaz, hogy majdnem tudok mindent. Vagyis, hogy mindent majdnem tudok. Igen, emlékszem. Emlékezni, azt tudtak. Azaz, hogy csak emlékezni tudtak. Nem értem pontosan, hogy mit mondtál. Nem baj. Nem is azért mondtam. De ugye azért meghallgatsz. Meghall. Egy nagyon-nagyon fontos kérdésem lenne. Elővele! Ugye nekem is van születésnapom? Hát persze, hogy van. Ez hát mégis igaz. Születésnapja mindenkinek van. De mikor? Úgyhogy mikor. Nekem például december 1-én. De nekem mikor van? Honnan tudjam azt én? Azt neked kellene tudnom. De én nem tudom. Jaj, ez aztán a fejvakarós helyzet. Akkor hát még sincsen születésnapom. De ha egyszer van. De mikor? Például ma. Vasárnap? Igen, vasárnap. Minden vasárnap? Még nem. Milyen vasárnap van ma? Február 8-a vasárnap. Na látod, ez az. Február 8-án születtél. Nem lehetne inkább vasárnap? Ah, hogy vasárnap, hiszen vasárnap van. Hát, hogy minden vasárnap születésnap. Aj, még mit nem. Csak minden február 8-án. Egy évben mindenkinek csak egyszer lehet születésnap. Hát tényleg kár. Hiszen akkor? Mit, de hiszen akkor? Ma február 8-án. És akkor mi van? A születésnapom. Majdnem elfeledkeztem róla. Hát Isten értessen! Gyertek ide! Vacska Matinak születésnapja van! Isten értessen! Dadadam! Isten értessen! Boldog születésnapot születél ilyen bokáig! Hát veled meg mi történt? Csak ez valahogy nagyon furcsa, hogy 15 éve ismerlek, és még soha nem volt születésnapod. Nem a vasárnap van. Ha, az más. De azok, szóval szerintem is adjunk ajándékot az ünnepre? Hát persze, hogy adjunk, 15 éve ez az első születésnapja. Bizony, a tiéd. Születésnapodra. Nem, de. Vacska Mati király. Isten értessen, Vacska Mati. Isten értessen, Vacska Mati. Hogy ne hallottuk volna. Bizony, nem gondozza a virágját.
Bizony nem öntözi. Bizony rá se néz. Bizony hervadozik szegény virág. Bizony kornyadozik. Döm-dödöm! Jaj, elfelejtettem. Pedig az én virágom. Bacskamati virágja. Én mindig tudtam. Ne haragudjatok. Hát akkor gondozz. Hát akkor öntöz. Hát akkor törődj vele. Döm-dödöm! Már eltelt két nap. Öntöztelek, kapáltalak. Két napja csak veled foglalkozom. Mégis hervadsz, mégis kornyadsz. Mi lesz már? Tessék, zöld elleni! Tessék, sárga elleni! Tessék, kék elleni! Tessék, lila elleni! Mit képzelsz? Hónapokig nem törődtél vele, és most azt hiszed, hogy két nap alatt virulni fog? Zöld elleni! Sárga elleni! Lila elleni! Kék elleni! Döm-dödöm! Úgy döntöttünk, hogy elvesszük tőled a virágot. Ne! De igenis elvesszük! Elvesszük! Döm-dödöm-döm! Azt mondod, hogy kérdezzük meg a virágot is. Dödöm! Szeretnél Bacskamatinál maradni? Igen. De hiszen... Nem öntözött. Tudom. De hiszen nem kapálgatott. Tudom. De hiszen rád se nézett. Tudom. De meg agyon öntözött. Tudom. Meg agyon kapált. Tudom. Sápot lettél. Tudom. Csenevész lettél. Tudom. Akkor miért maradnál nála? Azért, mert szeretem. De hát miért szereted? Csak. Thank you.